bazd meg, te meg még fel se vagy ennyi tervet. Hát valakinek van élete, te nyomorék. Hát takarodjál már innen, te! Nem is foglalkozol vele, itt vagy aztán vered a hát mi van, bazd meg? Mindenkinek a seggét töröljem, te nyomorék. Nem a seggét takarodjál innen! Menj, húzzad el! Mi közöd van hozzá? Takarodjál már, te nyomorék, takarodjál! Isten nem baszott még! Hát kit érdekel? Keres más, bazd meg! Ott a lehetőség, húzzal már! Kiabálni, de most meg kezdesz irritálni engem, hallod? Teljesen komolyan mondom, hogy ezt meg lehetne normálisan is beszélni, csak valami nem sikerült az érettségét, de vagy mi a faszom van? Most teljesen komolyan kérdezem tőled. Mit te is? De most miért basszol? Miért üvöltözöl? Miért üvöltözöl? Le innen! Nekem minek kell üvöltözni? Meg állat, senki nem kezdett üvöltözni, egyből rinyálsz meg üvöltözöl, mintha egy pszichopata. Húzzál már innen a picsába, bazd meg! Ilyenkor vörös fejjel képzelem azt a 120 kilódat, ilyen dagadt pofával dirigálsz mindenkinek, azt hogy te itt a Májer. Hát ezt el tudom képzelni. Figyelj, ezt nem kéne übbelelned, jó? Hagyd a francba. Hagyd a francba. De ilyennél miért? Ez ne haragudjatok, lépnétek tiesen, ne haragudjatok, de ez van. Én ilyen empátiás vagyok, hogy átérzem mások helyzetét, és kurvára igazság. Ma ide figyeljetek már, empátiás vagy. Látod, hogy nem kurvára irritálás. Ide figyeljetek is, empátiás vagy. Hülye gyerek, én nem üvöltözök. Hülye gyerek, én nem üvöltözök. Tessék, empátia. Nekem semmit nem jelent. Tessék. Pont. Volt gyerekszobád. Azért, mert érzéketlen vagy azért. Semmihez nincs érzéket. Körülbelül ezért. Ó, hagyjál már, te kis nyomorék! Volt neked valaha az életedben barátnőd? Mi bazd meg? Előtted volt, érted? Előtted! Tanúsítható? Figyelj, bazd meg! Én nagy kanállal kóstolom a habos életet, vágod? Te meg? Mi vagy? Te egy senki! Én te itt vagy 2 napja, jártatod a pofádot, akkor húzzál az egyetemedre! Húzzál! Le vagy fújva! Eljárok egyetemre, eljárok iskolába, nem úgy, mint egyesek. Pápá! Takarodjál most! Pont. Pont. Vicces. Majd ha megnyugodtál talán akkor. Húzzál már, nem faszom, le vagy némit, vagy te is, meg Krisó is. Foglalkozik a faszom veletek. Csak úgy tudjátok, erre a TL szobára többet vissza nem jössztök. Pont. Tehát vagy itt maradsz, életed futtig, vagy eltakarodsz. Többet vissza nem jön egyik se. Kész. Segít a mút az ilyeneken. Mút. Fog a faszom vitatkozni ilyen nyomorékkal? Agresszív pszichopata léder. Te vagy a fehérvári srác? Te vagy a fehérvári srác? Nem, én a Győri vagyok. Te Győri vagy, és hogy vagy fenn a WoW-ba? Hó, várj, tudok kirúgni a szerverről. Na hoppá. Hoppá. Szobából nem tudok, de szerverről tudok. Hoppá. És legközelebb meg bannolom a szerverről.